Magdolna nagyon fontos szerepet tölt be itt a vásárcsarnokban, hiszen a mosdók tisztaságáért felelős. Éppen igen, ezért törvényszerű volt, hogy találkoztunk vele. Szép jó nagyon reggelt kívánok! Nagyon köszönöm! Jó egészséget kívánok! Gyerünk harmonikázni! Most be már fogom hozni a harmonikát, hiszen megígértem, tettem rá egy ígéretet. Igen. És mi legyen a dal, vagy mit szeretne hallani? Mindegy. Nagyon szeretem a magyar nótát. Magyar nótát, tehát valami szép kis hallgató igen nóta legyen. Akkor ha ajánlhatok valamit, egy nagyon szép igen régi hallgató nótát, nótás kedvű volt az apám, tetszik ismerni? Ez nagyon jó. Jó, akkor behozom a harmonikát, és ez a dal következik most Magdikának nagyon-nagyon sok szeretettel. Nótás kedvű volt az nagyon apám. Szépen köszönöm. Nótás kedvű volt az apám, átmulatott sok éjszakát. Nem sajnálta rá a napot, kettőt, hármat egybe toldott. Még akkor is megduplázta, az anyám megdorgálta. De ha a cigány nem jól játszott, a nagy bőgőbe belevágott. Nótás kedvű édesapád, jaj, de régen fenn alulsz már. A szívemet bánat járja egy-egy kedves nótájára. Nem illett a sok nóta vége, hogy kivitték a temetőbe. Dalos ajkú kis madárka, száj az apád fejpályára. Illetve sok nóta vége, hogy kivitték a temetőbe. Nalos ajkú kis madárka, száj az apád fejpályára. Jaj, de régen nem dalolsz már. A szívemet bánat járja egy-egy kedves nótájára. De mi lett a sok nóta vége, hogy kivitték a temetőbe. Dalos ajkú kis madárka, állj az apád fejpályára. Mi lett a sok nóta vége, hogy kivitték a temetőbe. Valós ajkú kis madárka, állj az apád fejpályára. Nagyon szép napot. Köszönöm szépen, viszont!